akkor őké először Lakatos Lászlónél szól. Lakatos Lászlóné vagyok, a Futamcsapda Érdekvédelmi Civil Szervezet tagjaként és aktivistájaként tevékenykedem már több mint 2 éve. Segítem az Egyesület oknyomozó, tényfeltáró és felvilágosító munkáját, amelynek fő célkitűzése az okozati tényezők feltárása, az elkövetői kör, úgynevezett elkövetői kör felelősségre vonása és természetesen a devizahitelezés végleges és megnyugtató megoldása, felszámolása, mivel tudjuk, hogy ez egy óriási probléma, már össztársadalmi méretű probléma, és ennek a szálai olyan messzire nyúlnak már, hogy ahhoz, hogy ezt meg tudjuk oldani, úgy gondoljuk, hogy elengedhetetlenül szükséges az, hogy a közös célokért, érdekekért és értékekért kiálló tisztességes szervezetek és személyek összefogjanak. Hiszen nagyon nagy méreteket öltött már a járulékos kározás is, ami mind a devizahitelezés járulékos káraira tudható be. Gondolok itt az ingó és az ingatlan vagyon elértéktelenedésére, a megnövekedett törlesztő részletek miatti jelentős fogyasztás csökkenésre, amit bizony már a hazai kis- és középvállalkozások is igen-igen megéreznek a bőrükön szerintem. És ha ez a helyzet nem fog megoldódni, akkor azt hiszem, hogy előbb-utóbb nem csak a devizahitelesek, hanem velük együtt mindenki más is el fog lehetetlenülni. Én úgy gondolom, hogy borzasztó nagy igazságtalanság ért mindenkit, mert hát nem tartjuk igazságosnak, ez a lényege, hiszen itt az embereknek, amikor már amellett, hogy nincs munkájuk, és nem tudják fizetni a törlesztő részleteiket, és emiatt kell esetleg tömegesen menekülni külföldre, hogy úgy tudják itthon a családot fenntartani, az egy nagyon nagy probléma. És ami még ennél is nagyobb probléma, az amikor tömegesen menekülnek az emberek öngyilkosságba. És itt kell megemlítenem azt a több mint 4000 embert, akiknek a halála sajnos a devizahitelezés számlájára romolható fel. És céljaink eléréséhez, hogy ezt a problémát meg tudjuk oldani, a Közösség a Társadalmi Igazságosságért Néppártban találtunk partnerrel, és mi úgy gondoljuk, hogy együtt, közösen meg tudjuk oldani ezt is, és újra egyesíteni tudjuk ezt a hasznosra tagozódott nemzetet. És köszönjük nekik, hogy befogadtak bennünket, hiszen ők voltak az egyetlen párt, akik úgymond szóba álltak velünk, és azonosulítottak a mi problémáinkkal, hiszen minden jelenlegi parlamenti párt megkapta az oknyomozati anyagaink egy részét, és sajnos egyik sem kezdett vele semmit. Érzékelheti mindenki, hogy mit kezdtek az információ birtokában, hát semmit, mert itt tartunk, ahol most jelenleg, hogy a probléma még mindig megoldásra vár. Köszönjük szépen!